Ez itt a Komfortzónán túl, a Triton Life Kapos Medical podcast sorozata, ahol mindig egy-egy olyan témát boncolgatunk, amiről nem szívesen beszélünk, nemhogy szakemberekkel, de még a saját családunkban is tabuként kezeljük ezeket a témákat. Ezúttal pedig Vas Bence dietetikus a vendégünk, akivel a szellentés témakörét járjuk majd körbe. Szervusz, Bence! Szervusz, köszöntöm a hallgatókat! Hát ez a kis pukizás, szellentés történet sokak számára úgy látom, hogy tabu, főként a nők. Róluk tudjuk, hogy ők nem pukiznak, nem kakilnak, ők nem csinálnak semmit. A pasiknál ez kevésbé van így, de talán, hogyha egy élethelyzetet fel lehet hozni, amikor tabu náluk is, az egy párkapcsolat eleje. Tehát, hogy azt szokták mondani, hogy akkor jó már egy kapcsolat, amikor mertek egymás előtt szellenteni. Mi a helyzet ezzel? Tehát, hogy mindenki csinálja, ezt most már tudjuk, mert ez nem döntés kérdése, hogy kirepül a galamb vagy sem. Lényegében ezt mi okozza, tárjuk fel ennek a mikéntjét, a hogyanját, a titkait? Ezt igazából minden élő szervezet csinálja, tehát aki azt mondja, hogy nem, az valószínűleg hazudik. Ez egy normális dolog. Egyébként a bélrendszerbe került gázoktól szabadul meg igazából a szervezet. Ugye két útja van, vagy a felső kijárat, vagy az alsó kijárat. Vagy liftet kap, vagy nem. Igen, de valahogy el kell hagynia a szervezetet. Alapvetően két módon képződnek ezek a gázok. Az egyik az a levegőnyelés. Tehát a táplálkozással, folyadékfogyasztással levegőt nyelünk le mindenképpen. Vannak olyan szokások, amik ezt fokozzák, ilyen például a dohányzás, a rágózás, a nyalóka használata, a szénsavas italok fogyasztása, de még az is ilyen, hogyha étkezés közben beszélünk, akkor is sokkal több levegőt nyelünk, mint amennyit egyébként lenyelnénk. Tehát ennek egy jelentős része az ugye a gyomorból a lifttel távozik, de ami nem, az tovább jut a vékonybélbe, vastagbélbe, és hát onnan egy módon tudunk tőle megszabadulni. De ez most nem is jó, nem is rossz, ez egyszerűen csak tényszerűen így van. Tehát, hogy mondjuk, ha több levegőt nyelünk, azzal teszünk valami rosszat a szervezetünknek, ha többet beszélünk evés közben? Nem, egyébként nem teszünk rosszat, annyi, hogy a kellemetlen többet fogunk, így van. Ugye ezt egyébként tapasztalhatják is azok, akik sokat beszélnek, mondjuk rádiós riporterek. Mindent értek. Mindent értek. Ők több levegőt nyelnek, tanárok nyilvánvalóan, aki meg kevesebbet beszél, az kevesebbet. Ha esetleg valakinek ez problémát okoz, akkor lehet tudatosan odafigyelni rá, hogy mondjuk akkor ebben az esetben evés közben ne beszéljen, ne igyon szénsavas italokat, ne dohányozzon, és akkor az egy kis plusz segítség lesz, de ezt nem gondolom, hogy meg kéne változtatnunk. Van-e jó pukizás, meg rossz pukizás, vagy ezt el lehet-e különíteni valamilyen szempontból? Szerintem mindegyik jó, mert mindegyik ugyanazt a célt szolgálja. Az a jó, aki jön, igen, jobb kint, mint bent. A másik oka, amiért kialakulnak ezek a gázok, az ugye bakteriális tevékenység. Ugye ezt jól tudjuk, hogy a vastag belünkben baktériumok laknak, nagyon sokan vannak, egyébként többen vannak, mint ahány emberi sejtünk nekünk van, tehát igazából nem is ember vagyunk baktériumokkal, hanem baktérium vagyunk emberekkel, csak a méret egy kicsit más. Na most, amikor mi valamilyen emészthetetlen ételrészt elfogyasztunk, ezek általában ugye rostanyagok, akkor azok lejutnak a vastagbélbe, és ott a baktériumok fogják ezt megemészteni, fermentálni. Ugye ezeket hívjuk prebiotikus anyagoknak. Ugye van a probiotikum, ami maga a jótékony baktérium, a prebiotikum az pedig ennek a baktériumnak az étele, tápláléka. És amikor ezek a rostok lekerülnek a vastagbélbe, a bélbacik megeszik őket, akkor ők fogják ezeket a gázokat termelni, és hát a puffadásnak igazából ez lesz az elsődleges oka. Tehát általánosságban elmondhatjuk, hogy valaki minél több rostot fogyaszt, annál több lesz a puki is. Aha, értem. Tehát akkor a táplálkozást ezt lényegében így befolyásolja, vagy a táplálkozás így befolyásolja a pukizást. A szaga? Mert hogy volt ez a, vicces kis mondóka, hogy a hangosnak nincsen szaga, de amelyik hang nélküli, annak szaga rendkívüli. Mitől lesz büdösebb vagy kevésbé büdös egy puki? Ez két dolog befolyásolja. Az egyik az elfogyasztott étel. Ugye jellemzően, amikor azt mondjuk, hogy büdös egy puki, akkor erre a rothadt tojásszagra gondolunk. Igen, tojásszag. Így van, ez mindenkinek megvan, szerintem ez az, amivel ki lehet üríteni ugye egy szobát pillanatok alatt. A puki nagy része az egyébként szagtalan, tehát 99%-ban ez szagtalan gázok alkotják, főleg hidrogén, oxigén és nitrogén. Az, hogy belekerülnek-e szagosító gázok, az megint főképp a bakteriális tevékenységtől függ. Hogyha az én bélrendszeremben vannak olyan baktériumok, amik a fermentáció során kén tartalmú vagy metán tartalmú gázokat termelnek, na az fogja megízesíteni ezt a
ezt a történetet, illetve befolyásolja az is, hogy milyen ételeket fogyasztunk, tehát ahhoz, hogy kéntartalmú vegyületek jöjjenek létre, az ugye kellenek kéntartalmú élelmiszerek is, ilyenek például a húsok, a tojás, a hüvelyesek, a keresztesvilágúak, mint például a káposztafélék, illetve a fokhagyma. Talán az ember tapasztalhatja is, hogyha ezeket fogyasztja, akkor lehet olyan igazán jókat durrantani, tehát ez nem véletlenül van. Az, hogy kinek milyen a bélflóra összetétele, az mindig egy egyedi dolog, tehát ez nagyjából olyan, mint az új lenyomatunk. Ez függ attól, hogy csecsemőkorunkban volt-e anyatejes táplálás, milyen környezetben nevelkedtünk, milyen ételeket fogyasztottunk, mennyit töltöttünk a szabad levegőn, mennyit voltunk városban, és akkor így kialakul egy egyedi bélflóra. Most az emberek 30-40%-ában vannak például metánt termelő baktériumok, az ő vastagbelükben fog keletkezni ez a gáz, a többiekében nem. A kéntartalmú vagy kéntartalmú vegyületet termelő baktériumok sincsenek meg mindenkinél, meg a mennyiségük is nagyon változó, tehát ez egy ilyen érdekes kérdés, hogy kinél milyen lesz a szaga, ez egy egyedi dolog, erről lehet minket azonosítani. Korábbi adásunkban dr. Ternyik László proktológus szakorvossal éppen beszéltünk a székletről, meg az aranyérbetegségekről, és ugye tudjuk azt is, hogy a székletünk nagyon sok mindenről árulkodik az egészségünket, táplálkozásunkat, bélflóránkat illetően, hogyha kemény, hogyha fekete, hogyha hígabb, hogyha nem tudom, nem akarom részletezni, de a pukinál van ugyanilyen? Tehát, hogy van olyan, amit mondjuk érdemes figyelni a pukizási szokásunkat illetően, amikor már esetleg valamilyen egészségügyi problémáról árulkodhat a szellentés? Ezt most próbálják egyébként kutatók feltárni. Pont a múlt hónapban publikáltak a Marylandi Egyetemen egy nagyon érdekes kutatást, ahol egy beépített hidrogénmérőt alkalmaztak úgynevezett okos alsó neműbe, és ezzel mérték a napi szellentések számát. Mit gondolsz, mi egy átlagos szellentés szám a felnőttnél? Attól félek, hogy sokkal több, mint amire gondolunk, mert sokszor észre sem vesszük azt, hogy kifutott a puki. Így van. Tehát, hogy én nem tudom, mondanék egy 10, de szerintem ennél jóval nagyobb lesz ez a szám, amit fogsz mondani. Korábban úgy gondoltuk, hogy ilyen 16-18 az átlagos normál puki, én ezt még így tanultam az egyetemen, és most ebbe a kutatásba azt fedezték fel, hogy napi 32 volt az átlag, de nagyon nagy volt a szórás. Sok van ilyen ami csak úgy kirepül és meg ugye sok van éjszaka. Tehát, hogy eddig ugye a kérdőívek azok önbevallás módszerén alapultak, azért egy kicsit szeretjük lefele igen. kerekíteni a napi pukinkat, meg ugye éjszaka nem tudjuk számolni, de ezzel az okos alsónemű használatával napi 32-es átlag jött ki, de nagyon nagy volt a szórás érdekes módon. Volt olyan ember, akinél ilyen 4-5 volt naponta, és volt, akinél 60 vagy 70. Ó, az igen. Beszélgetésünk elején beszéltük, hogy a párkapcsolat elején az ember visszatartja. Pont a közelmúltban volt is egy ilyen sajtóhír, hogy egy ilyen hosszabb, többnapos szerelmi légyott randin vett részt egy fickó, és hogy annyira próbálta visszatartani a mindenféle ürülését, hogy bélcsavarodást kapott, és sokan beszéltek erről így a nemzetközi sajtóban is, hogy az ember mit meg nem tesz egy kis légyottért. Na most az én feleségem annó elmondta az ismerkedésünknél, hogy én ezeket a gátakat nagyon hamar átugrottam, mert hogy éjszaka, amikor észre sem vettem, azért repültek azok a hangos galambok. Nyilván nappal azért én is úriember voltam, de hát ez az, amit nem tudsz befolyásolni. Igen. És akkor itt ez a statisztika növekedik rendesen, hogyha éjszaka nem számolod. Igen, akkor egy kicsit megnő. Ettől függetlenül akkor nem tudunk most még a tudomány jelenlegi állása szerint arról, hogy nem tudom, ha valaki nagyon sokáig, húzamosabb ideig, nagyon büdöset és nagyon sokat röptet, akkor azzal már érdemes gastroenterológushoz fordulni, vagy hogy ilyen nincs? Eddig nem nagyon tudtunk ki erről, mert gyakorlatilag most derült ki egy hónapja, hogy az átlag, amit a tankönyvekbe beleírtuk, az se valid. Tehát, hogy eddig gyakorlatilag nem is tudtuk mihez hasonlítani, tehát hogyha az eddigi átlagokat az újhoz hasonlítjuk, akkor megint más a képlet. De egyébként pont ezért csinálták ezt az okos alsóneműt, ami ugye először hülyének tűnhet, hogy hidrogén mérő van a fenekemen, és úgy járkálok egész nap. Attól függ, mennyire kényelmetlen. Hogyha ez ilyen 6x7 centis darabka, ami... És csak aranyérpárnára tudsz leülni. Igen. De egyébként a kutatók is megindokolták, és én is azt mondom, hogy ez innentől kezdve teljesen valid, mert ők is azért találták ezt ki, hogy legyen egy standard, amihez hasonlítani
tudunk, illetve hosszú távon az lenne a cél, hogy ezzel az adattal tudjunk valamit kezdeni, például a bélflóra állapotáról kapjunk egy információt. Mert azért, ahogy megbeszéltük, ezt nagy részt a bélbaktériumok termelik ezt a gázt, és hogyha ezt mi jól ismernénk ezt a folyamatot, akkor ebből ez alapján tudnánk következtetni, ugyanúgy, mint a széklet mikrobiom vizsgálat során, ugye amikor megvizsgáljuk, hogy milyen baktériumok laknak a beleinkben. Egy ideális világban, vagy hát hogy egy fejlett világban, akár ezt így a pukizásból is meg lehetne állapítani, az sokkal komfortosabb és sokkal kényelmesebb lenne a számunkra. Jelenleg nem nagyon tudunk ilyet, tehát általában azt szoktuk mondani, hogy csak szellentéssel nem szokás orvoshoz fordulni, mert az önmagában egészséges. Viszont, hogyha valamilyen más tünettel társul, hasi fájdalom, véres széklet, hasmenés, székrekedés, akkor viszont már tényleg érdemes orvoshoz fordulni ezzel a problémával. Van-e olyan táblázat, vagy egy olyan minta, forrás, ahonnan az ember tud tájékozódni a tekintetben, hogy befolyásolja lehet, hogy bután hangzik, de a pukizási szokásai. Tehát, hogyha valakinek elege van abból, hogy elképesztően sokat, vagy elképesztően büdöset roppant, akkor hogyan tud, mert most te itt a beszélgetés során említettél néhány példát, igen, meg elmondtad, hogy a kénes táplálkozás, vagy a kénes anyagoktól, stb., de hogy valahonnan tud-e tájékozódni, hogy ő mit tegyen, hogyha el akarja kerülni, vagy egyáltalán érdemes-e elkerülni azt, hogy az ember mit hogyan csinál, vagy egyszerűen csak vegye a fáradtságot, és menjen ki az ajtó elé. Szerintem érdemes ezzel foglalkozni, főleg akkor, hogyha ez valamilyen állapot vagy betegség okozza. Én például érintett vagyok ebben az irritábilis bél szindrómában, biztos sokan hallottak már, ez egy ilyen funkcionális gyomor, bél, agytengely betegség, és erre például van egy nagyon jó diéta, ezt egy ausztrál egyetemen fejlesztették ki, ez az úgynevezett FODMAP étrend, az egy rövidítés, egy mozaik szó, ez igazából olyan fermentálható szénhidrátokat takar, amelyek, ahogy említettem, eljutnak a vastagbélbe, és ott fermentálódni fognak, gázokat fognak képezni. Na most, hogyha valaki ezeket a fermentábilis szénhidrátokat kiiktatja az étrendjéből, azzal drasztikusan lehet javítani egyébként ezen a problémán, meg ezen az állapoton, ezt én magam is leteszteltem, megcsináltam. Tényleg azt mondhatom, hogy nem mindenkinél, de az emberek többségénél, hogyha egy ilyen étrendet betart, akkor 1-2 nap alatt gyakorlatilag szinte teljesen panaszmentes lesz, tehát hogy ez a napi kellemetlen fészkalódás el tud múlni. Mi van akkor, amikor nem jön ki a puki? Vagy mi okozza, hogy nem jut ki? Ugye ezt nevezzük puffadásnak, hogyha jól mondom. A puffadás igazából az egy ilyen teltségérzet, ami lehet fizikálisan látható is, meg láthatatlan is. Az előbb-utóbb ki fog jönni, vagy fönt, vagy lent, de igazából annak az a lényege, hogy ki mennyire érzékeny rá. Tehát érdekes módon a legtöbb ember hasonló mennyiségű gázt termel, nagyjából 700 és 1000 milliliter gázt termel egy ember egy nap. Ez mindenképpen ki fog jutni, csak vannak arra érzékenyebb emberek, például akik ilyen irritábilis bélszindrómában érintettek, az ő szervezetük, az ő gyomor részük sokkal érzékenyebb az ilyen puffadásra, és ugyanolyan gáztermelés mellett az egyik ember sokkal panaszosabbnak fogja érezni magát, mint a másik. Nagyon sokat hallani az elmúlt években, évtizedekben arról, hogy a szarvasmarhák gázai jelentősen hozzájárulnak az ózonréteg vékonyodásához is, hogy ez egy nagyon komoly környezetvédelmi, hát nem azt mondom, hogy katasztrófát idéz elő, de hozzájárul ahhoz, hogy a környezetünkkel mi a helyzet. Nem hallunk arról, hogy az emberek hogyan járulnak ehhez hozzá. Mi a különbség, ha tudod a választ dietetikusként az emberek meg az állatok szellentési szokásai között? A tehenek egyébként nem szellentéssel engednek vissza gázokat, hanem inkább böfögéssel. Aha. És amit említettem az előbb, hogy amíg egy átlagember nagyjából naponta 700-1000 milliliter gáz termel, addig egy átlag tehén naponta 600-1000 litert. Litert, így van. Tehát, hogy ez statisztikai adat, hogy elég nagy különbség van a kettő között. Meg ugye itt a probléma, hogyha... Hát akkor ez pipepurc. Igen, tehát hogy mi elnyomunk egy-két pukit az utcán, aha, attól nem fog szerintem szétnyílni az ózójuk. Tehenek jobban hozzájárulnak ehhez, meg ugye itt, hogyha jól tudom, akkor az üvegházhatású gáz az itt a metán. Igen, lesz, és van. Ugye, ahogy megbeszéltük, az emberek nem is termelnek metán, aha, tehát a mi pukinknak csak nagyon kis része metán, ugye mivel nem vagyunk kérődzők, és nem eszünk annyi füvet, ezért mi nem járulunk hozzá ezen a téren ehhez a folyamathoz. Még a vegánok sem. nem gondolnám. Nyilvánvalóan, hogyha valaki mondjuk növényi eredetű étrendet követ, vagy hirtelen vált növényi eredetű étrendre, tehát mondjuk megnéz egy dokumentumfilmet, egy vegán dokumentumfilmet, vagy mondjuk az állatok tartásáról szóló dokumentumfilmet, és csettint egyet, hogy na, én holnaptól vegán vagyok, reggel délbe
este saláta, akkor azért érdemes külön szobában aludnia. Meg érdemes itt mindenképpen egy fokozatosságot tartani. Sajnos a gyakorlati munkám során is sokszor találkozok azzal, hogy az emberek azért úgy már megbeszéltük, hogy végletekbe gondolkoznak. Igen. És ugye vasárnapig még pörkölt nokedlivel, hétfőtől diéta. Igen. Na és akkor hétfőtől az ember megeszik naponta 5-600-800 g zöldséget, olyat, amit eddig soha nem evett meg, és az a baj, hogy a bélflórája, a bélrendszere ehhez nincs alkalmazkodva. És 1-2 héten belül olyan bélrendszeri tünetei lesznek, puffadás, pukizás és társai, hogy azt mondja, hogy hát ez az egészséges étrend, ez nem való nekem, mert ettől eregetek, tehát hogy itt is a fokozatosságot lenne jó tartani, tehát hogyha valaki fokozatosan áll át több növény fogyasztására, vagy növény eredetű étrendre, akkor a bélflóra szépen lassan alkalmazkodni fog, egyre nagyobb számban fognak megjelenni azok a baktériumok, amelyek ilyen rostokat képesek lebontani, és akkor ez nem fog panaszt okozni. Nekem volt egy ilyen pillanatom egyébként, most már nem csinálnám, de én az egyetemen egyik napról a másikra egyszer csak váltottam vegán étrendre, kíváncsiságból, és egy fél év kellett hozzá, hogy ezek a panaszok eltűnjenek. Jó kitartó voltál. Kitartó, igen, mindenképpen kitartó voltam, de ugye a vegán étrendhez hozzátartozik, hogy napi szinten kell hüvelyeseket enni. Bab, lencse, sárga borsó és társai, ugye ezeket korábban... Hát ugye a babot azt tudjuk a múltunkból, mondhatni kulturális örökségünk része, hogy a bab az bableves lesz, akkor készüljetek fel. Igen. Na de tényleg, Bence, ne haragudj, hogy ezt mondom. Mi a különbség a férfiak és a nők között? Mert a tapasztalat az, a sajátom is, meg a környezetemben is ezt látom, hogy mondjuk, ha van egy bableves ebédre, vagy egy babfőzelék, vagy bármilyen erősen babos történet, a nőknél valahogy nem látszik ez a sok durrogtatás, míg a férfiak azért oda pörkölnek rendesen. Tehát más a bérrendszer a hölgyeknek, mint az uraknak? Elméletileg nem. Tehát ebbe a kutatásban is azt hozták ki, hogy ez nemtől függetlenül ugyanennyi volt ez a szám. Esetleg most hangosan gondolkozva azt tudnám elképzelni, hogy a nők, mivel általánosságban egészségtudatosabbak, ezért több zöldséget, gyümölcsöt, hüvelyest és kevesebb húst fogyasztanak. Ugye a férfiak vagyunk, ez az együnk húst. Sztékkel. A nők meg azért legyünk karcsúak, diétázzunk, együnk sok zöldséget. Tehát arra tudnék gondolni, hogy mivel a nők összességében egészségtudatosabbak, több magas rosttartalmú ételt fogyasztanak, ezért az ő bélrendszerük meg a bélflórájuk jobban van alkalmazkodva ehhez. Míg hogyha egy húst meg virslit fogyasztó férfi nekiül egy nagy tál bablevesnek vagy lencselevesnek, akkor az ő bélflóráját teljesen váratlanul fogja érni ez a magas rostbevitel. Mert szerintem a nők azért úgy jobban visszatartják. Okosabbak, mert mégis hölgyek. Hölgyek kifinomultak. Ha elfogadott az asszony, így is. Na de zárójel bezárva is térjünk vissza, mert ott szakította meg a gondolatot, hogy mondtad, hogy a vegán étrendben mindennaposak a hüvelyesek, igen, a baba, stb. És ez hová vezet? Hát ez oda vezet, hogy az egyetemi előadások utána rendkívül kellemetlenek voltak egy pár héten keresztül. Izzadtál? Hát rendesen. Meg sokat mentem levegőzni. De tehát az lényeg, hogyha nem tartjuk ezt a fokozatosságot, akkor ez panaszt fog okozni, és az a szomorú nekem ebbe, hogy itt vannak ezek a szuper egészséges élelmiszerek, mint amik a hüvelyesek. Tehát ezeket tényleg majdnem azt mondom, hogy ha nem is napi szinten, de hetente legalább 3-4 alkalommal fogyasztanunk kéne. Persze nem tesszük általánosságban. És miért nem tesszük? Azért nem tesszük, mert puffasztó. És ez olyan szomorú egyébként, de miért puffasztó? Azért puffasztó, mert nem fogyasztjuk. Tehát, hogyha rendszeresen fogyasztanánk, kisgyerekkorunk óta ehhez hozzá lennénk szoktatva, akkor ez nem okozna problémát. Hogyha én egy rostszegény étrendet követek, mint ahogy Magyarországon rostszegény étrendet követünk, reggelire margarinos parizeres zsemle, ebédre rántott hús rizssel, vagy bolonyai tészta, vacsorára meg nem tudom, kolbászos tojásrántotta, tehát ez rostban nagyon keveset tartalmaz, és egyszer én magas rosttartalmú ételt fogyasztok, akkor kellemetlenül fogom magamat érezni, és ebből én azt az üzenetet fogom elvinni, hogy azt nem. Látod, bezzeg, amikor hús-hústal lettem, az milyen jó volt. Az milyen jó volt, igen, így van. Igen. Számomra is sok érdekességet mondtál, Bence, és gondolom, hogy a hallgatók számára is. Éppen ezért a végén még egy kérdést azért mégis feltennék, hogyha szeretnénk foglalkozni a puffadásunkkal, a szellentési szokásainkkal, azok befolyásolásával, akkor mit javasolnál a hallgatóknak? Több dolgot szoktunk általánosságban javasolni. Az egyik, hogy lassabban étkezzünk, ez nagyon fontos, mert hogyha gyorsabban étkezünk, akkor kevésbé rágjuk meg az ételeket, kevésbé tudjuk őket megemészteni, több jut el emésztetlenül a vastagbélbe. Ráadásul a gyors étkezéssel több levegőt is nyelünk, illetve hogy kisebb adag ételeket fogyasszunk egyszerre. Ez megint csak azért fontos, mert ha egy óriási adag ételt én elfogyasztok, az nagyobb mennyiségbe fog eljutni
a vastagbélbe, több időt fog ott tölteni, ezáltal a baktériumoknak is több ideje van arra, hogy fermentáljanak. Ugyanez igaz egyébként a zsíros ételekre. Már megbeszéltük, hogy a rostok váltják ki a puffadást, de hogyha én magas zsírtartalmú ételeket vagy azokkal együtt fogyasztom, azok lassítják az emésztést, és megint csak a baktériumoknak több ideje lesz arra, hogy fermentálják azokat az ételeket. Ha nagyon-nagyon panaszosak vagyunk, akkor átmenetileg célszerű lehet kerülni ezeket a puffasztó élelmiszereket, ilyenek például a hüvelyesek, a káposztafélék, hagymafélék, illetve ami nagyon fontos, amit el szoktam mondani, azok a cukoralkoholok, ezek az édesítő szerek, szorbit, mannit, maltit, például van ez a cukormentes, sárga csomagolású keksz, na én, hogyha csak arra ránézek, már akkor is puffadok, az ilyen cukoralkohollal van édesítve, az azért elég puffasztó tud lenni. Amit még szoktam mondani, a szénsavas italok elkerülése, legalább próba jelleggel, probiotikus élelmiszerek fogyasztása, tehát olyanok, amelyek jótékony hatású baktériumokat tartalmaznak, mint például a kefir vagy a kovászos uborka. Illetve még van 3 dolog, ami a táplálkozástól függetlenül, de nagy segítség lehet. Az egyik a rendszeres testmozgás. Ugyanis sajnos ez az ülő életmód, amit követünk, ez ugye az emésztésünket, meg az áthaladást is lassítja, ezáltal a baktériumoknak megint csak több ideje van dolgozni az emésztetlen részeken. Tehát az lenne a jó, hogyha mondjuk étkezések után is tudnánk egy kicsit sétálgatni, meg alapvetően minél aktívabbak lennénk. Illetve ami szintén nagyon hasznos, főleg irritábilis bélszindróma esetén, azok a relaxációs technikák. Ugye most már nagyon sok könyv, meg tudományos publikáció van a bél-agy tengelyről, tehát most már tudjuk, hogy amikor a baktériumok fermentálják ezeket a rostokat, akkor olyan anyagokat, olyan metabolitokat állítanak elő, ami a vérkeringés útján eljut az agyba, és ott különböző válaszokat fog kiváltani. Tehát amit elfogyasztunk, az közvetlenül kihatással lesz az agyunkra is. És ez igaz fordítva is, ezért hívjuk bél-agy tengelynek. Na most, hogyha én stresszes vagyok, szorongok, akkor általában az emésztésem is rosszabbul fog működni. Tehát erre tök jó kutatások vannak, hogyha irritábilis bélszindróma esetén valaki relaxációs tevékenységeket végez, mondjuk meditál, vagy valamilyen légzéstechnikát gyakorol, akkor azzal is csökkenthetőek ezek a panaszok, sőt sok esetben ezzel csökkenthetőek igazán, hogyha valakinél ez a szorongás váltja ki. Illetve van erre gyógyszertárban kapható egyszerű gyógyszer is, ez a Simeticon hatóanyag, ilyen kis gyöngy alakú gyógyszerek, ezek a gázok felületi feszültségét csökkentik, tehát hogyha valaki mondjuk ilyen problémával küzd, vagy éppen egy életmódváltásban van és sok gáz termel, de mondjuk valamilyen hivatalos eseményen szeretne megjelenni, akkor érdemes vinni magával ilyen gyógyszert, és akkor azzal átmenetileg a tüneteket nagyon szépen lehet csillapítani. Nagyon szépen köszönöm. Számomra hasznos volt, remélem, hogy a hallgatók számára is. A hallgatóknak pedig javaslom, hogy iratkozzanak fel a Triton Life Kapos Medikál YouTube csatornájára, kövessék a Komfortzónán túlt, mert legközelebb is hozunk érdekes beszélgetést. Köszönöm szépen Vas Bencének. Köszönöm.